Sziasztok, én Próbács vagyok, és ez itt a Game Tycoon lesz. Ez itt a Game Tycoon neve. Az a lényeg, hogy minél hamarabb megbuktassuk a céget. Minél gyorsabban megbukjunk, új játékfejlesztés jön. Van virtuális főzés, ninja, virtuális állat, disztópia. Legyen ninja egy kis szerepjátékkal, picit, de hogy is picit. Hogy minél gyorsabban megjunk. Ez az, rögtön 30 000. Mindent. Ugye eljutok 1 millióig. Akkor ugye a havi költség. Még 5000-et levannak tőlem. Picit be vagyok rekedve. Nézzük az értékelést. Új FPDK 3-as, vagyis 2-es és 1-es. Most megcsináljuk a ninját az akcióban. Legyen szolgálat. Azért termeli nekünk a pénzt. Mi ugyanúgy kell. Egy picit köhögök. Igen, egy kis idő, és akkor ott van, hogy rajongók száma, pénzszám. Na, ezt tud viszont mínuszba is menni. És ott van, hogy hány éve dolgozom. Befejezés. Új rekord. Jó. Igen. A nincsák értékelései. Katonait. Amely készített piaci felmérések szerint a Govodek G64 eladásokban egyenletesen lehagyja a kihívó. Itt a PC szektorban fogyasztók az alacsonyabb árat, jobb elérhetőséget és flexibilis
hardware konfigurációt választják a többi otthoni számítógép helyett. Igen, így lesz. Na, tartom el. Drágább. Olcsóbb, mint a drágább. Nem. És ezt nem Play áruházban lehet letölteni, hanem Google-ről a gépre is letölthető ez a játék, de ez egy nagyon jó játék. Látjátok, mindig kiírják a kimont, meg mindent kiírnak. Szóval szerint a japán vállalat, a Nintendo a saját otthoni játékkonzoljának kiadására a Nintendo széles körben sikeres arcade-játék Nintendo készítőjeként ismert. Számos ipari szakértő kétli, hogy az otthoni játékkonzolok sikeresek lehetnek, de mi már alig várjuk, hogy mivel hozakodik elő a Nintendo. Befejezés. A banki egyenlen vörösben van. Szerencsére bankengedben. Igen, már mínuszban vagyok. Na nem ér egy bejelentés sem rossz, borzasztó, sírni fogsz. Kutatás, kutatni kell akkor. Hekkelés, kutatás indítása. Na, már nem vagyok. Üdvés, most fejeztem be a következőket. A katonák is azt gondolom, hogy nagy lehetőség bennem. Szerződéses iparágban dolgozóval tudnánk hasznosítani hozzá a sok képességeket. Ha kevés pénzem van, csak tudástalan és próbálok neked ilyen munkákat szerezni, Jason. Szerző kerültek most megnyitására és megtekintéséhez zárt be az valakivel írja az akció. Hekkelő. Nem érni. Hogyha ez lesz olyan jó játék, akkor nem fogunk megbukni. A mai napon a Nintendo megerősítette a korábbi pletykákat, és bejelentették, hogy egy új otthoni játékkonzolt fognak kiadni. TES néven ekkor a következő év első felében a konzolkazettás új játékokat és egyedileg tervezett kontrollert fog használni. Igen, szóval mindig majd így jönnek ezek az üzenetek, hogy kiadják az újakat. Így már mínusz 22 000-be vagyok. Ennek a játéknak 10-10-10-10-nek kell lennie, hogy így visszajön ez a pénz.
Aztán még hitelt is vettem föl. A katonák... Befejezés. Új rekord, jó. Ez az minden szintre hívát, oké. Én is szintét léptem. Az új, a hekkelő. Lehetne jobb is. Láttunk jobbat. Megvannak a pillanatai. Ble. Ha a hekkelő olyan sikeres volt, hogy már 22 rajongón van. Ez a kutatás. Akkor elkezdünk kutatni. A fantáziát kutatjuk ki először. Fantázia az egy jó kaland is, akció is. Itt a kombinációk is fontosak. Igen. A Nintendo a mai napon megjelentette a testjáték platformot. Ez egy jó kaland, nem? De itt van a test G64, és akkor ez. Fantázia. Fantázia világ. És egy szöveg alap. És -3 meg. És itt rendben elkezdjük. Fantázia világ, fantázia és kaland. 51 rajongómban. Már megint mínuszba vagyok. Jelentés. Meglátásokat szerezve játékjelentés. Na szóval 8-10. Testvérem egy horror játékkal játszik, ezért fog ordibálni néha.
Ah. De ez így egy olyan... De nem áll. Lehúz. Olyan rosszat ukádunk a világra, hogy biztosan megbukunk. Meg kell buktatni ezt a céget. Jön testvérem egy hülye hacker, hülye játék, egy béna játékkal játszik. Na jó, hogy ez a játék jó lesz, én nem tudom mit csinálok. Amire számítottam. Gyerünk. Jó, okedjük a világra ez a... Ezeket vegyük már lejjebb. Így. Kivonásra ki. No, de azért termelni a pénz. És hatalmas sikerét követ a szóbeszédkátex. Hogyan menne egy másik japán vállalat saját otthoni játékkonzoljának kiadását tervezi. A játék jelentéseket is bízom. Kapsz a fejlesztési folyamatban kapcsolatban, hogy működött Ez egy jó játék lesz, nem tudom mit kezdek magammal. Annyi 4-eseket kapott. Mi van? Indítok. Na jó, nem tudom megbuktatni a céget, már mínusz. Már plusz coinba vagyok, azt a rohadt évet.
már mínuszba vagyok. De megint megyek pluszba. Ez így nem jó. Ez. Na jó, ez lehetetlen. Lehetetlen. Na mindegy, ez a videó ennyi is lett volna. Ezzel fejezzük be. Szia! Hogyha akartok még ilyet, akkor lehet. Na, ez az utolsó. Szóval, sziasztok! Már 64 000-en vannak. Azért amúgy ezért egy jó játékot, és akkor legyen szimuláció. Nála. Persze. Azért minél drágább legyen a költség. És akkor felhúzzuk. És nem adtunk persze nevet, pedig akartam. Ezzel a vérfarkas szimuláció játék hashtag 10-zel fejezzük be. Van 151 rajongóm végére, szóval amúgy nem is lett rossz. Na nézzük. Négyes, ötös, négyes. Azért nem lett rossz ez a játék. Mindegy, itt a videó vége. Sziasztok, én Próbalcs vagyok, majd máskor is jelentkezek ilyen